Na adjon Isten gazduram! Maga meg áramni felénk. Látom, már ma csak hószánkóval lehet kijönni. Így alakult az időjárás. Vagyunk Forster Józsi tanyáján. Üdvözlet a Lajos bácsinak. Üdvözlet neked is. Meg mindenkinek. Akkor előszedted a hótalpakat a Ja, előszedtük. El voltak idáig, hosszú ideig rakva a pihenőre. Aztán már régóta nem volt ekkora hó. Hát már rég nem használtam, talán már 3 éve is, hogy porosodik fönn a szalufákon. Ott van neki a pihenője. Na nézzük ezt a szánkót. Hát az egy nagyapai örökség. Egy gőzölt diófa gyökérből készült, azért ilyen hajtott neki a Hát ha ez nagyapai, kuntya. akkor ez 100 éves már lassan. Hát biztos vagyok benne, hogy van 100 éves. Többi alkatrész az meg innen-onnan összeszedett az oldalak, sarágják, ülések. Az már. Hát az egy egyszerű parasszán. Ezt használták személyszállításra, fahordásra, szénre, amire éppen köllött a gazdának abba az időbe. Ja, de már régóta mi tulajdonunkba áll. Igen, nagyon szép szerszámod van. Igen, ez egy új szerzemény. Ez az ősi magyar szekeres szám. Erre nyáron tettem szert, vagyis vásároltam, csináltattam direkt ezekre a lovakra. Tájjellegű, mondjuk úgy. Szép a fonása a bőrnek. Igen, a sallangok is. A lovak ezek nóniusz félvérek, büszke és gubás, 10 és 13 éves. Kancák, teli csikóva, ennek az innencsőnek. Na, még látom. 2 hét van vissza, aztán megfiadzik. Martán fedeztettem őket. Ott van törzsmén, ott van tenyészet. Oda hordom őket most már vissza évek óta. Majdnem minden évben fialnak. Kicsi subám, ez ilyenkor nélkülözhetetlen, mert ottan kinn jár a szél. Zug van ott kinn a plérin. Ittben árnyék van, mert az erdő árnyékot vett, de ott kinn elállja az ember. Ebben 11 racka van, 11 bőr van benne, itt vannak a hasítékok, ebből van benne 11 darab szelet. Ha megfordítanám mondjuk, akkor jobban lehetne látszani. Igen, megfogom az ustort. Megfordítom. Így van téli viseletben. Így. Akkor befelé melegít. Így adja meleget. Így. Nagyon szép ez a fekete háta dísz. Az a bárány gallér. benne, az a gallér. Mert nagyon fújna a szél, akkor azt így behajtotta az ipse. Azt akkor így órák hosszat eládogált. Aha. Bár mondjuk ez nem viselős suba, ez kocsizós suba, azért ilyen nagy, hatalmas. Mert nem is volna ezt kényelmes minden napokban hordani. Mert ez 9 kiló. Ez 9 kiló. Igen, ebbe úgy, hogy beül az ember bele. Hát ebbe beleülök, azt akkor mehetnénk Fehérvárra. Csak egy szendvicset kéne. Ja, hogy Minden kitartson odáig az éjségbe Mert is. itt van neki egy kis zsebje. Itt van neki belül egy varrás. Igen, ott egy Itt. zseb, és abban Igen. lehet a tallért tartani. Nem a tallért, a kicsi kezemet. Hogyha fázik, akkor ide belenyúlok. És akkor így tudom magamon így tartani. Aha. Így. Süveget jól lenyomom.
azt akkor ki se látszok. Igen, ez akkora, hogy egy menyecske is aláfér. Végan. Szerintem 2 is. A jó formában van az ember. Mehetnénk is. De az ustort is most, már nem most vetted a vásárba. Nem, ez már régi ostorom, ez már... Saját fonás. Nem saját fonás. De szerintem már idestova már szerintem 10 éve szolgál. Azért ilyen görbe is, meg fekete viseltes már. Vigyázzuk rá. Nem Magyaró? Szokott... Nem, tengerinád. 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 Jó volna mogyoró is, de... No, akkor fölpattanjunk rá. Ja, hát menjünk egy kör. Keresztül. Jó kis csöngők vannak rajta. Igen, táncsengők. Örökség. Debrecenbe vetted? Nem, családi örökség. Ez családi örökség? Igen. Akkor még valamelyik ős vette. Hát valamelyik ős, igen. Bubás. Ne. Hát ide a hókotról nem jön be. Hogy ezt talán. Tehát szokott jönni mindig, meg hát más sem át túl jutni. Aha. Most mondaná a Petőfi Sándor, hogy hely mostan puszta, igazán a puszta. Hóval futták a telek az utat, vígan szalad a fakó rajta, eleredve kantárpára nagy bánatban a gazdája. Yeah. Megszalad a szél is. Jó, elkél a kuba.
Jó. Gémes kutat már nem használjátok. De használom. Bobokat Használod? most hajtítatom, mert Aha. hátul fagyja hátul nekik a víz. Hajtítatom őket. Aha. Ilyen se volt mostanában. Hát, már évek óta nem volt. Nem.